Esemény egy iskola életében, hogy a híres szobrászművész Wagner Nándor egyik szobrát ajándékul kapjuk, és azt a mai napon felavathatjuk. Ezen alkalomból köszöntöm minden kedves vendégünket, akik megtisztelték iskolánkat, és velünk ünnepelnek. Dear guests, your honor, it is such a rare moment in a school life that we have been donated one of the sculptures of Andy. From this occasion, I welcome all our and celebrating with us. Wagner Nándor 1956-ban a Képzőművészeti Szövetség Forradalmi Bizottságának tagja volt, és ezután elhagyta az országot. Svédországban kereste először a megélhetését, ahol megismerkedett későbbi feleségével, Wagner Csio asszonnyal. Ketten együtt elhagyták Svédországot is, és megpróbáltak Japánban letelepedni, szerencsét próbálni. Közel 30 éves közös életet sikerült ott megalapítaniuk. Nagyon sok gyönyörű munkát végzett ott Wagner Nándor. Majd 1997-ben elhunyt, miután felvette a japán állampolgárságot. Wagner Nándor így fogalmaz: én nem a kultúra és a vallás különbözőségeit keresem, hanem a közös pontokat. A közös pontoknak a keresése és felismerése az, amely az emberiséget közelebb viszi egymáshoz. Ez a darab, az Anyaság című szobor szintén ugyanezt árasztja, a megértést és a szeretetet. Látható, hogy sem a nemzet, sem az ország, sem akár a kor nem befolyásolja ezt az üzenetet. A rendszerváltás óta eltelt negyed évszázad, ma itt vagyunk, és Japán és Magyarország kapcsolata erősebb, mint mindeddig. Ugyanúgy hasonló értékrendeket képviselünk, mint a szabadság és a demokrácia, és mindez látható, hogy egy erős partnerséget hozott létre a két ország között. Wagner munkái is mind ugyanezt sugallták, a világ békét és a megértést, a szabadságot. Biztos vagyok benne, hogy ez a szobor is, ami ma leleplezésre kerül, ezeket az üzeneteket fogja továbbítani a jövő számára. Milyen különös a szobrok sorsa. Amikor a most felavatásra kerülő Anyaság című kompozíció első változatát kőbe faragták, az alkotó már messze járt. Az emigránsok keserű kenyerét ette a távoli Svédországban.
A mű keletkezés történetét alaposan összekutálta a történelem. Az alkotó a nagyváradi születésű, a II. Világháború lezárulása után Budapesten megtelepedő Wagner Nándor 1955-ben kapott megbízást egy maradandó anyagba foglalt anyagyermek szobor megvalósítására, amelynek agyag majd gipsz változatát is elkészítette a budai Várbazárban lévő műtermében. Ám miután a modell átkerült a kivitelező kőfaragó műhelyébe, kitört az 1956-os forradalom és szabadságharc, és miután a művész tevékenyen részt vállalt a forradalom eseményeiben, a bukás után minden kész és félbehagyott művét hátrahagyva menekülésre kényszerült. A mű kivitelezése félbe maradt, és csak a közelmúltban derült fény arra, hogy végül csak-csak befejeződött, és aztán mindenfajta hírverés nélkül egy albertfalvai gyermekintézmény belső kertjében helyezték el az alkotást, de erről az 1960-as években a Svédországban dolgozó Wagner Nándor sem értesült. Az anyaság szobrának gipsz modellje a Wagner hagyaték őrzési helyére a székesfehérvári István Király Múzeum raktárába vándorolt, ahonnan csak két évvel ezelőtt, 2013-ban szabadult ki, amikor a Wagner szobrokból kiállítást rendezett a művész életművét gondozó alapítvány. Ekkor fogalmazódott meg a terv, hogy újra kőbe faragva, egy nagyobb közösséget szolgálva valahol ismét köztérre kellene állítani. A Miskolc városának eme egészségügyi szakközépiskoláját tervező Bodonyi Csaba építésszel és az iskola vezetésével együttműködve az Akadémia Humana alapítvány gondozásában és támogatásával most egy 60 esztendővel ezelőtt megszületett, évtizedekig rejtőzködő, remekbe szabott, régi új műalkotással gazdagodhatunk. Wagner Nándor anyaság című szobrának értelmezéséhez a művész alkotói vallomását idézzük. Túl vagyok a drámának, mint szenvedésnek az ábrázolásán. Ezen az úton a művésznek magának kell átvergődni magát, és minden ilyen irányú tapasztalatának eredményének készen, kivilágosodottan kell benne foglaltatnia azokban a művekben, amelyek a rendet, a harmóniát, a tisztát, a jót, a felemelőt kell, hogy nyújtsák. A csorbíthatatlan derűt csak olyan mű áraszthatja, amely előzményeiben viseli a dráma, a szenvedés, a tragikum kifejezésének sorozatát, és ez a fajta derű olyan mély és tiszta, mint egy nagy sírásra következő csend. Napjainkban már csak ritkán megszólaló, költői szépségű és erejű szavak ezek, amelyek érvényesek az anyaság, e miskolci anyaság kompozíciójára is. A szobor maga a harmónia, a béke, a szépség és a szeretet, a szobor maga a mély és tiszta derű megidézése, amely valóban olyan, mint egy nagy sírást követő csend. Mint majd látni fogják, az anyaság nagyszerű és gyönyörű létállapotát, az élet átörökítésének felemelő pillanatait érezhetjük át, e Wagner Nándor alkotta szobor által teremtett nagy, jelképes csendben. Engedjék meg, hogy elmeséljem, hogy hogyan találkoztam először én ezzel a szoborral. Ez azután volt, miután Wagner Nándorral mi már megismerkedtünk Svédországban, és először látogattunk vissza Magyarországra, férjem hazájába, miután ő 56-ban elhagyta azt.
Nem felejtem el a napot, amikor barátaink elkísértek minket a Székesfehérvári Múzeum pincéjébe, ahol egy raktár található volt, és ott hevert József Attila szobor darabokban a felső test, majd jobbra attól a lábak, majd attól jobbra egy nagy dobozban elhelyezve a korpusz, majd a legvégén megláttuk a terem mélyén az Anyaság című szobrot. Akkoriban még nem is mertünk álmodni arról, hogy későbbiekben ezek a szobrok bronz vagy akár kő formájában létrejöhetnek. Az egy kemény világ volt a régi rendszer nehézségeivel együtt, és férjem Wagner Nándor sem gondolta, hogy ilyen sokan fogják őt támogatni, ilyen sok régi barátja fog dolgozni azért, hogy ezek a szobrok mind nagyobb formában megvalósuljanak. Férjem 34 éves volt, amikor arra kényszerült, hogy elhagyja hazáját. Éppen akkor indult karrierje, hiszen a múzeum újjáépítésén dolgozott, és sok-sok új ötlettel, megvalósítandó tervvel együtt el kellett hagynia az országot. A legutolsó Magyarországon felállított szobra a három fiú volt, amelynek a mai napig nem találtuk meg az eredetiét. Majd Svédországban nem volt könnyű élete, szobrászként munkát találni, karriert fölépíteni, mégis megismerkedtünk, és úgy döntöttünk, hogy új életet kezdünk. Nagyon nehéz azoknak az élete, akik elhagyják a saját országukat. Tele van szomorúsággal, fájdalommal, és mégis a kitartás, hogy valahol mégis gyökeret vernek, és új életet kezdenek, ez szép is egyben. Nekünk, japánoknak, akik békés időszakot éltünk át hosszan, nehéz elképzelni, hogy mi mindenen kell átmennie egy művésznek, aki ilyen életutat választ. Úgy gondolom, hogy mindez a kitartás és ez az erő, ez a magyar nemzeti karakter. Édesanyám, rózsafája, én vagyok annak egy ága, la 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 la. Kihajlottam az utcára, leány legény bosszújára, la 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 la. Nagy szeretettel köszöntelek benneteket ebből az alkalomból. Egy útnak egy érdekes állomásához érkeztünk. Egy kőszobrot sétáltattunk ide. És ez a kőszobor mostantól kezdve itt marad és díszíti a Ferenczi Sándor egészségügyi szakközépiskolát. Szeretném a poharamat emelni erre a szép napra, ragyogó napsütésre. Legyen ilyen fényes jövője az iskolának. Szeressék az édesanyákat, de azt hiszem, ezt nem is kéne mondani. Isten éltessen bennünket, kampány, egészség. Egészség.
Rózsám arca télbe, nyárba, legvirítóbb a határba, la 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 la. Édesanyám rózsapája, én vagyok annak egy ága, la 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 la. Kihajlottam az utcára, leány legény bosszújára, la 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 la.